Matyi. Ez az, Matyi. Megy a kar, megy a kar, megy a kar. Megy a kar, Matyi, megy. Feküdj rá, hagyd, feküdj. Ez az. Húzzad! Ez az! Háromszög, ez az! Karját húzd felé! A karját húztad volna! Szép vagy, Matyi! Ez az, Matyi! Ez az! Háromszög, Matyi! Ott a háromszög! Akaszd be a lábad az övébe! Akaszd be a lábad! Akaszd be a lábad, Matyi, akaszd be! Matyi, ilyenkor a lábadra menj utána! Gyere! Hoppá, fest! Kapaszkodj utána, ez az, kapaszkodj! Ez az, kapaszkodj! Ez az, Matyi. Ne engedd, hogy rád másszon! Ne ugorj hátra! Gyerünk, Matyi, alakítsál! Na, csinálj valamit! Fogjál rá, ez az! Ez az, Matyi, fogjál rá! Fogjál rá, ez az, Szolgál Csükrűvel! Hát ezt már lekopogta volna. Lekopogta volna már. Lekopogta. Bazzak, nem dobják be, lekopogja.